Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az ő egyszülött fiától, a mi Urunk Jézus Krisztustól, a Szentlélek közösségében. Amen. Fennállva dicsérjük Istenünket, elénekelve a 151-es énekünk első versét. A 151-es ének első verse így kezdődik: Kegyes Jézus, itt vagyunk, te szent ígéd hallására. Helyünket elfoglalva, vegyünk kezükbe azt a kis lapocskát, aki kapott, akinek nincsen, még van, lehet, hogy van ott egy néhány, és azt továbbadjuk. Isten kegyelméből az imahétnek a záró alkalmán vagyunk, egy olyan furcsabb imahetünk volt, amikor hideg is volt, csúszott is, de mindeközben az Isten megmelegítette a szívünket, ezt az éneket énekeltük közben, a Krisztus énekeskönyvből ez az 57-es ének, és arra jutottunk, hogy szeretnénk, hogyha ma nagy énekként ezt megtanulnánk, és ezzel dicsérnénk az Istent, és ott legyen a szívünkben majd ebben az évben napról napra, a magvetésben az Isten szeretete felénk. Hát így kérjük feleségemet, hogy tanítsa meg nekünk. Mindenkinek van énekes lapja? Először is megközölöm. Lány, Hozzád. Itt jelentkeznek a bácsik. Mert szöveg nélkül nehéz. Oda is. Tehát az 57-es éneket fogjuk a Krisztus énekeskönyvből megtanulni. Aki ismeri, az bátrabban énekelheti. Egy pár embernek már tanítottuk a héten, és a többieknek pedig meg fogjuk tanítani egy-kétszer. Az első verszakot mutatom. Aki ismeri, az énekelheti benne. Jézus szívem, hogy igen, rövid vár, ha megtartol jön, de őszintén és igazán, hiszen érted szenved, nagyon szereted, szárnya kéri szerint bűnös életed. Jézus szívem, bocsát, életed bűnhibát, ha megvallod ő előtte őszintén és igazán, hiszen érted szenveded, nagyon-nagyon szereted, szárnya kéri szegény bűnös életed. Jézus te
Ezután figyeljünk a szövegére is, mert a dallam az, ami benne marad a fülünkbe, a szöveg pedig benne marad a szívünkbe. A elejétől a végig. Jézus Szívvel megbocsát, vére töröd hibát, ha megvallod ő előtte őszintén és igazán, hiszen érted szenvedett, nagyon-nagyon szereted, szánja kéri szegény bűnös életet. Jézus te rád olyan régen vár, miért nem nyílik szíveden a zár, mire vársz, hisz oly rövid földi életed, mi lesz, ha kegyelmet így elveszted? Hogyha Jézust követed, boldog lesz az életed, nem bánod meg soha, kiadtad a szívedet. Mondhatod, velünk együtt mondhatod, Jézus enyém, én meg az övé vagyok. Jézus te rád olyan régen vár, miért nem nyílik szíveden a zár, mire vársz, hisz oly rövid földi életed, mi lesz, ha kegyelmet így elveszted? Mátságunk hozzád száll, drága Jézus Úr király, légy itt Urrá minden szívben, teljesen és igazán. Ragad meg lelkeddel, és soha ne engedd el, az ki most még nem egészen a tiéd. Jézus te rád olyan régen vár, miért nem nyílik szíveden a zár, mire vársz, hisz oly rövid földi életed, mi lesz, ha kegyelmet így elveszted? Jézus te rád olyan régen vár, miért nem nyílik szíveden a zár, mire vársz, hisz oly rövid földi életed, mi lesz, ha kegyelmet így elveszted? Köszönjük szépen! Az énekeskönyvünkbe tartsuk meg, és elő fog még kerülni az év folyamán. Hallgassuk meg Isten igéjét, ahogy keresi a szívünket, testvérek. A János evangéliuma 5. részének az első 29 versből eképpen. Ezek után ünnepük volt a zsidóknak, és felment Jézus Jeruzsálembe. Jeruzsálemben a lyuk kapunál van egy medence, amelyet héberül Betesdának neveznek. Ennek 5 oszlopcsarnoka van. Betegek, vakok, sánták, sorvadásosak tömege feküdt ezekben, és várták a víz megmozdulását. Mert az úrangyala időnként leszállt a medencére, és felkavarta a vizet, aki elsőként lépett bele a víz felkavarása után, egészséges lett, bármilyen betegségben is szenvedett. Volt ott egy ember, aki 38 éve szenvedett betegségében. Amikor látta Jézus, hogy ott fekszik, és megtudta, hogy már milyen hosszú ideje, megkérdezte tőle, akarsz-e meggyógyulni? A beteg így válaszolt neki, Uram, nincs emberem, hogy amint felkavarodna a víz,
beemeljen a medencébe. Amíg én odaérek, más lép be előttem. Jézus ezt mondta neki, kelj fel, vedd az ágyadat és járj. És azonnal meggyógyult ez az ember, felvette az ágyát és járt. Aznap pedig szombat volt. A zsidók ekkor így szóltak a meggyógyított emberhez, szombat van, nem szabad felvenned az ágyadat. Ő így válaszolt nekik, aki meggyógyított, az mondta nekem, vedd az ágyadat és járj. Megkérdezték tőle, ki az az ember, aki azt mondta neked, hogy vedd fel és járj? De a meggyógyított ember nem tudta, hogy ki az, mert Jézus félrehúzódott az ott tartózkodó sokaság miatt. Ezek után találkozott vele Jézus a templomban, és ezt mondta neki, íme meggyógyultál, többé ne vétkezz, hogy valami rosszabb ne történjék veled. Elment ez az ember, és megmondta a zsidóknak, hogy Jézus az, aki meggyógyította. Azért üldözték a zsidók Jézust, mert szombaton tette ezt. Jézus így szólt, bocsánatot kérek, tiszta új a Bibliám, és még össze van ragadva a lapom. Így szólt hozzájuk, az én atyám mindez idáig munkálkodik, én is munkálkodom. Ezért azután a zsidók még inkább meg akarták ölni, mert nem csak megtörte a szombatot, hanem saját atyának is nevezte Istent, és így egyenlővé tette magát az Istennel. Megszólalt tehát Jézus, és ezt mondta nekik, bizony, bizony mondom nektek, a fiú önmagától semmit sem tesz, csak ha látja, hogy mit tesz az atya, mert amit ő tesz, azt teszi a fiú is, hozzá hasonló módon. Mert az atya szereti a fiút, és mindent megmutat neki, amit ő tesz. És ezeknél nagyobb tetteket is mutat majd neki, hogy ti csodálkozzatok, mert ugyan az atya feltámasztja a halottakat, és életre kelti őket, úgy a fiú is életre kelti azokat, akiket akar. Amen. Isten tegye áldotta az ő igéjét a mi szívünkben, gyertek ezért imádkozzunk. Mindenható Istenünk, szerető mennyei atyánk, áldunk és magasztalunk azért, hogy a te fiadért, ami megváltónkért eléd jöhetünk. Köszönjük, Urunk, hogy ezt a mai vasárnapot is neked szentelhetjük. Urunk, azért, mert Úr Jézus, te nekünk szentelted az életedet, odaadtad magad azért, hogy nekünk életünk legyen, mert meg akartál menteni, és meg akarsz gyógyítani bennünket. Köszönjük ezt a drága kegyelmet, amivel keresel, Urunk. Köszönjük, hogy ide engedsz magad elé, bár nehezen jöttünk, hideg is van, de Urunk, olyan csodálatos, te azt mondtad, amíg vissza nem jössz, ítélni eleveneket és holtakat, lesz tél, tavasz, nyár, ősz, lesz vetés és lesz aratás. Urunk, sokszor imádkozunk ezekért, de most szeretnénk azért a lelki vetésért imádkozni, és a lelki aratásra várunk, Urunk, de ahhoz az kell, hogy a te magvetésedben mi magunk is jó talajjá legyünk, sőt megteremjük annak az igének a gyümölcsét, amit alkalomról alkalomra hallgatunk. Hát kérünk, Urunk, légy itt közöttünk, beszélj a szívünkre, és add, hogy életünkkel tudjunk arra válaszolni. Amen. Ige hirdetésre készülve énekeljük el a 158-as énekünket. A 158-as ének így kezdődik, ó, Úristen, légy közöttünk, kik imádásodra jöttünk.
szentelt, kike házban megjelentett. Szeretett testvérek, Isten szent igéje, amelyet hirdetek, meg van írva a felolvasott ige szakaszban. Onnan egy verset olvasok újra, János evangéliuma 5. részének 8. versét. Jézus ezt mondta neki, kelj fel, vedd az ágyadat, és járj. Amen. Foglaljunk helyet, testvérek. János evangéliumának az olvasásában itt járunk, ahol az Úr Jézusnak jön a következő csoda jele, amivel akar jelet mutatni, tanítani, vezetni. Olyan érdekes a felvezetés. Mindig van egy nagy jel, utána van egy nagy tanítás. Mindig úgy nyitogatja az Úr a szemeket, a szíveket, aztán szeretné betölteni. Most is jön az Úr Jézus, az Isten báránya, a juhkapunál jön Jeruzsálembe. Az a juhkaput azért nevezték annak, mert így Betlehem felől, meg sok felől, ahonnan direkt erre az áldozatra szánt juhokat tartották, ezen a kapun keresztül vezették be a jeruzsálemi templom felé, hogy ott majd feláldozzák a népért ezeket a kis bárányokat. És Jézus jön, mint az Isten báránya. Jön a juhkapun keresztül azért, hogy valakit megmentsen, és megy még tovább az úton, hogy majd mindannyiunkat üdvözítsen. Úgy tetszik, tudjátok, hogy az, aki egyszer átélte a Jézus szabadítását, akkor még nem is tudta, ki az. Hiába kérdezték tőle, de következő találkozás ennek az embernek Jézussal a templomban van. Valahogy úgy nem tudta még, hogy ki az, aki odalépett, aki azt kérdezte, hogy akarsz-e meggyógyulni, aki rám parancsolt és a szavával felemelt engem, de úgy megtanulta, hol van az én helyem, hogy kitől jött ez a szabadítás. És az is úgy tetszik, amikor megtudja, hogy ki az, akkor megy hirdetni. Én hiszem, nem csak azoknak a farizeusoknak akart menni, büszkélkedni vele, hanem mondta mindenkinek, és olyan jó volt az élete példaként arra, hogy én az Úré vagyok. Testvérek, Jézus megy oda fel, és olyan jó azt látni, hogy ahol Jézus megérkezik, ott mindig történik valami. Sajnos a vége általában a zsidók miatt felháborodás, de olyan sokszor imádkozok az, hogy Uram, gyere be, legyél itt közöttünk, ne csak úgy eltöltsünk egy órát, hanem hadd éljük át, hogy Uram, történik valami a mi életünkben. És megy oda Betesdába, ami azt jelenti az irgalomháza. Azt jelenti ez a terület. Oda vezettek gyógyvizet, abba voltak az emberek, hát sokféle betegségre lehetett ott gyógyulást találni, de ott volt az emberek szívében az, hogy néha jön az Úr angyala, jön felülről az áldás, és megkavarja azt a vizet, és aki akkor elsőként belép, az akármilyen betegsége volt, meggyógyult. A medence köré már 5 nagy oszlop csarnok volt épülve, tele rengeteg beteggel, valóban neve az volt, hogy az irgalomháza. De olyan érdekes, mi lett belőle, milyen versenyzés, mert amikor felkavarodott a víz, kilépett bele, testvérek, hát az, aki a legegészségesebb volt a többihez képest. Vagy akinek a legtöbb pénze volt, akinek volt 4 legénye, aki behajítsa olyankor a vízbe, amikor az felkavarodik, és van, aki már ott van 38 éve, és nézi, hogy a többi gyógyul, hogy a többinek változik az élete, ő meg ott van a maga nyomorúságában, nehézségében. Mindenki szeretne gyógyulni, mindenki vágyik rá, de az igazi gyógyulás, amire vágyunk, az Istennétől jön. Van, aki már látja a maga helyzetét, és azért jön. Nagyon érdekes, egy református lelkész, aki pszichológus is, olvastam a könyvéből, és azt mondja, hogy 3 ember van. Vannak a született jók, akik úgy szeretnek ott lenni a többiek előtt, szeretnek jól viselkedni, valahogy olyan testhez álló nekik, nem beszélnek csúnyán, nem akarnak rosszba belekavarodni, olyan jól viselkedő emberek. Vannak olyanok, akik nem mernek rosszat tenni. Félnek a következményétől, félnek az emberek véleményétől, hogy mit fognak rám gondolni, hogy mit fognak hozzám szólni, lenéznek, vagy éppen megbüntetnek. És vannak a született rosszak, ismerünk ilyeneket is, akiktől már nem is nagyon várunk jót, ahol már az is nagy teljesítmény lenne, hogyha nem csinálna semmit. De tudjátok, ami ezt a 3 embert összeköti,
az az, hogy mindnek az Isten bocsánatára, Krisztus kegyelmére, megtérésre és örök életre van szüksége, mert különben elvész. Elvész a született jó is, elvész az is, aki nem meri megtenni a rosszat, de a szívében ott van a vágy, és elvész a rossz is. És tudjátok, az a félelmetes, hogy a gyülekezetben úgy összejönnek azok született jók, akik azt gondolják, hát mi jobbak vagyunk, mint a többi, nekünk van egy teljesítményünk, tessék hozzánk alkalmazkodni, csak akkor gyere be, hogyha legalább úgy viselkedsz, meg olyan vagy, mint mi vagyunk, és akkor úgy nagyon sokan úgy azt mondja, hogy megszoksz, vagy megszöksz, és úgy kitúrja maga közül azokat, talán látja maga életének a hibáját, látja az életének a bűneit, jönne az Úrhoz, és hát elfordul mégis tőle. Olyan érdekes, Amerikában van egy nagy puszta közepén egy hatalmas templom, 10 000-en is beférnek, egy óriási nagy parkolóval körülött, az egyik barátom járt ott egyszer, és mondja, hogy az a templomnak a neve, hogy a Fazekas háza. És akik oda járnak, azok valamikor mind lecsúszott emberek voltak. Mind valahol a mélységbe találta meg őket az Isten, és olyan öröm volt a szívükben, hogy mi is kellettünk az Úrnak. És azt mondja, amíg ott volt a barátom, több templomot végigjártunk, több helyet megnéztünk, a legtöbb helyen alig voltak. Itt azt mondja, itt tömve volt az egész, még álltak is az emberek, mert vágytak annak a Fazekasnak a kezébe, aki azt az elromlott anyagot kezébe tudja venni, és újat tud formálni belőle. Volt egy nagy darab fekete srác, azt mondja, kiállt bizonyságot tenni, és alig tudotta elmondani, hogy mit is tett az Isten az életébe, csak sírt, meg sírt. Mennének vigasztalni, és mondja, hogy hagyjatok, hadd sírjak. Mert rám talált az Istennek a szeretete. Olyan nagy dolog, azt tudjátok, hogyha az Isten úgy megkavarja a vizet, úgy megkavarja az életünket, úgy rámutat arra, hogy rá van szükségünk, hogy kell az ő kegyelme, hogy hozzánk lehajoljon, és a gyülekezetben mindannyian olyanok vagyunk, és tisztába kell, hogy legyünk, mint az a betesdai beteg, akinek szükségünk van az Úrra. Olyan érdekes, szép oszlop csarnokokban, ott van az a sokféle beteg, és mind a gyógyulást várja, mind a segítséget. És én hiszem, hogy köztünk is az Isten egy olyan helyet akar készíteni, olyan helyre vonz bennünket, ahol tud velünk mit kezdeni, akarja az övéit meggyógyítani. És egy nagyon fontos, az első jel, amit meg kell látni nekünk, és talán nagyon fontos így belekapaszkodni az Úrba, az az időnek a jele. Tudjátok, olyan érdekes az, amikor ott van a beteg, és tart a betegség napról napra, hónapról hónapra, évről évre, és nincs mit tenni. Nincs emberi reménység a gyógyulásra. Mert nem is gondolj, nem tudod, aki 38 éve fekszik egy ágyon, az reméli még, hogy abból ki lehet jönni. Abból az életből meg lehet változni. Az olyan krónikus betegség, hogy hát azt mondták volna, hogy na hát, ha az első pár évben valami jó orvossal találkozott volna, vagy akkor jött volna Jézus, akkor lehetne segíteni, de úgy elkeserít, tudjátok, mi is olyan régen várunk. Sok minden várunk a háborúnak a végére, várunk gyógyulásra, várunk kicsit könnyebb legyen az életünk, imádkozunk, könyörgünk, és amikor ezek nem jönnek el, akkor úgy keseredik az embernek a lelke. Úgy veszíti el a reményt, úgy kergesedik meg a szív, még talán mondom azt, hogy ja Istenem, hát segíts már rajtam, és hozd el annak az idejét, amikor megszabadulhatunk, de lehet, hogy a szavak mögött már nincs ott a mi lelkünk, nincs ott az a reménységünk, hogy ez meg fog valósulni. És nem tudom, mik az életedben azok, amiért talán olyan régen kiáltasz. Hogy Istenem, vedd le ezt a láncot, szabadíts meg, változtasd meg, formáld az életemet, mert ott vagyok és küszködök, és nem változik, és maradnak ugyanazok a dolgok, marad ugyanaz a nehézség. Még szól a száj, de már nem azzal a szívvel. És ott vagy még Betesdában, még jössz az alkalmakra, de ott van-e még a reménység benned, hogy Uram, te még mindig tudsz velem mit kezdeni. Te még mindig tudsz rajtam segíteni, és olyan felfoghatatlan lehet ott annak az embernek. Tegnap találkoztunk egy beteggel, meglátogattuk, és olyan megrendítő elmondja, hogy mióta esett a betegségbe, hány orvos látta, és mind azt mondta, hogy nem lehet belőle meggyógyulni. Valahogy még a szintet lehet tartani, de már ez a mostani szint se jó, és ebből még csak lejjebb fog menni, és olyan elkeseredett szívvel néz egymásra a beteg meg a gondozója, hogy nem látok megoldást, nem látok kiutat. Tudjátok, ez a jel
a türelemnek is a jele. Nagyon érdekes, hogy várni kell. Várni kell, és ott kell maradni annak az embernek azon a helyen, miközben azt látja, hogy egyik, másik, harmadik meggyógyul, annak változik az élete, azok elmennek onnan, talán azt látja, hogy a többiek se, akik nem gyógyulnak, akik ott töltenek egy-két napot, hetet, évet, azok fogják magukat és hazamennek, és abba hagyják, és úgy tetszik, hogy ez az ember mégis ott van. Mégis ott van évről évre, napról napra, és várja a segítséget, de ő maga tehetetlen. Az ő hite is olyan lebénult, mint ahogy a teste, hogy nem tud lépni, nem tud mit tenni. Nem tudom, vagy így, hogy kitűzöl egy célt magad elé. Nem fogok csúnyán beszélni, nem fogok hazudni, nem fogok lopni, nem fogom a másikat becsapni, meg bosszantani, hogy kitűzzük a szép célt, és már nem tudom megcsinálni. És elbukok. És kesergek, és bosszankodok, mert jöttök olyan érdekes, amikor az Úr Jézus azt kérdezi tőle, hogy akarsz-e meggyógyulni, akkor azt mondja, hogy nincs emberem. Azt már beláttam, hogy magamon nem tudok segíteni, és azon meg szomorkodok, hogy jönnek emberek, és nem akarnak segíteni rajtam, de olyan érdekes, mint az Istennel nem is számolna. De őrá nem is gondolna, vele nem is foglalkozni, de hát az Isten tudna rajtam könyörülni. Itt van, türelmesen, ott van talán a szép reménység, egyszer én is meg fogok gyógyulni, és haza fogok menni. Csak éppen az Isten nélkül gondolja el. Olyan érdekes, akkor azt kérdezi, hogy akarsz-e meggyógyulni, akkor nem mondja, hogy igen, akarok. Igen, szeretnék. A maga tehetetlenségét, meg a többi ember szeretetlenségét látja csak, és nem látja az Isten lehajló szeretetét. Nem hajlja az, hogy hogyan keresi őt az Isten. Azt mondja, a víztől nem tudok gyógyulni, mások nem segítenek, ott van magára maradva, Isten nélkül, csak így van, tudjátok, az tényleg így marad. Magába marad, nyomorult állapotban marad, és nem fogja elérni a célját, mert nem tudja megcsinálni. Nincs emberem. Hogy a lényegre rátekintett, de pont azért jött az Úr Jézus emberként erre a földre. Hogy minden ilyen nyomorultnak, minden ilyen nehézségben levőnek, mindenféle bűnös embernek legyen ember, aki mellénk áll, aki értünk odaáll majd a keresztre, aki a szabadítást elkészíti, aki felállít abból a nyomorúságból, ahova jutottunk, és olyan, tudjátok, azért akar a gyülekezetbe is hozni bennünket, mert azért jó a gyülekezetben együtt lenni a testvéreknek, mert nem egyszerre esünk el. Nincs olyan ember, aki ne esne el, akinek ne lenne botlás, akinek ne lenne bűne. Nem tudunk ezen a földön mi tökéletesekké lenni. Az Úr majd mire odaérünk hozzá, azzá tesz bennünket, de olyan jó, hogyha az egyik elesik, akkor ott van a másik mellette, hogy felemelje. Testvére, amikor állsz, amikor úgy látod, hogy erős vagy a hitben, amikor látod a magad mellett elesőt, akkor ne hagyd ott. Akkor emeld fel. Ne nézd le, ne rúgjál bele, ne mondjál le róla. Jaj annak, aki egyedül van, mert ha elesik, nincs, aki felállítsa. De jobban boldogul a kettő. És olyan nagy felelősség, testvérek, hogy odafigyelni a másikra. Hol van, akit láttál elesni? Hadd mondjam, rád bízta az Isten, nem a kaini lelkülettel vagyunk, hogy mit érdekel engem a másikkal, mi van. Nem azzal a mózesi lelkülettel kellene, hogy ő a fáraóval vitázik, mi ifjainkkal és véneinkkel, a ránk bízottakkal együtt megyünk az Úrhoz. Testvérek, ott van ez az ember, talán reménytelenségbe, nem változik semmi, nem haladunk előre, úgy ismétlődnek a napok egymás után ugyanúgy, de ma elkövettem egy bűnt, de holnap is ott van az életem, meg holnap után is, ma is egy kicsit ferdítettem az igazságot, holnap is az a hazugsághoz ragaszkodok, és akkor valahogy olyan mindennapos lesz az ember életében, hogy ott van ez a sokféle bűn, ez a sokféle megkötözöttség, és akkor eljut az ember oda, hogy hát én ilyen vagyok. Engem így fogadjanak el. Én ilyen állapotba jutottam, nem tudok magammal mit tenni. Olyan érdekes nekem ebben a történetben, hogy ez az ember már akkor fekvőbeteg, amikor Jézus még meg se született erre a világra. Még el se jött emberként a földre, ez az ember már akkor beteg. És annyira tetszik, hogy ez nem gond. Nem mondja Jézus, hogy hát egy kicsit kevesebbet lettél volna beteg. Nála nem gond az, hogy milyen régen tart a mi szívünknek, életünknek nyomorúsága, mennyi gond és baja van, meddig húzódnak a nehézségek. Istennek nincs túl hosszú idő, ami azt mondja, hogy ezen már nem tudnék segíteni. Hanem ott van az ő könyörületesség, ott van az ő nagy hatalma, és azt mondja, hogy tarts ki, zörges, keresd, gyere hozzá, ne add fel. Olyan érdekes,
Olvastam valamikor a Flemingnek, aki a penicillint feltalálta, hogy előtte volt 201 sikertelen kísérlete. Már nevettek rajta a környezetében dolgozó többi tudós, hogy mit akar ez még, és nem azokkal foglalkozott. Nem azokkal törődött, hanem ott volt előtt, hogy valamire el kellene jutni. És a 202. kísérlet az, ami sikerült, amiben változott az ő élete, de nem szabad volt feladni. Tudjátok, olyan könnyű menni a tömeggel. Amikor sokan jönnek az Istenhez, akkor jönni a csapattal, amikor kevesen vannak ott, akkor úgy elmenni. Talán sokszor ürült ez a Betesdai medence, sokan hazaindultak, neki ott volt a kitartása, nekem itt kell maradni. Nekem van egy esélyem arra, hogy változzon az életem, és ott ragaszkodok az Isten szeretetéhez, és kitartok. Nagyon fontos Isten gyermeke életében az a kitartás a magvetésünkben, az Isten útján való járásban mindig kicsiben indul. Jézus 12 tanítványt indít el, menjetek, tegyetek tanítványokká minden népeket, és olyan csoda, hogy nagy erőszakkal hoztak létre nagy birodalmakat, amiből nem maradt semmi. Az Isten szeretetéből létrehozott kis gyülekezetek, azóta a világ egy nagy részén ott vannak és hirdetik az Úrnak a szavát, mert ott voltak az ő gyermekei kitartó módon, és azt akar, hogy így tarts ki a tieid mellett. Akkor is, ha azt látod, valaki tovább lép, valaki azt mondja, hogy nekem máshol van a reménységem, nekem máshol van a jövőm. Úgy figyelmez az Isten bennünket a nehézségekben, az évnek az elején, hogy belekapaszkodjunk, amit ránk bízott, ott tartsunk ki az ő útján. És olyan érdekes, beszél ez a csoda a fontosságról is, hogy mi fontos az embereknek. Jézus odalép, meggyógyítja ezt az embert, az veszi fel az ágyát, és megy a Jézus tanítása, parancsa szerint, és olyan érdekes, hogy fel vannak háborodva, elkezdik üldözni Jézust a zsidók, mert nyugalom napján gyógyította meg. Nekik fontosabb a nyugalom napja, mint egy embernek az egészsége. Nekik fontosabb az, a maguk szokásai, az, amit a régiek csináltak, ahhoz, hogy mi már olyan jól megszoktuk, mint az Úrnak a szava. És eljön Jézus, és nem tudnak vele mit kezdeni, és olyan fájó az, hogy mindig úgy túrják kifelé magukból, valami ilyesmit éreztek a reformációban az emberek, ők nem kiszakadni akartak a gyülekezetekből, de azt meg ahhoz, hogy rátaláljunk az Istenre, ahhoz azokból a régi gyülekezetből ki kellett menni. Jézus így próbálja ki kitolni, maguk régi életéhez, az a régi szokásaikhoz ragaszkodni, de közben így elvesznek. Mert az az örök élet, az a megváltás, amikor mi Urunk Jézus Krisztus megismerjük, és őrá bízzuk magunkat. A zsidók bíztak a szombatban, bíztak a Betesda tavában, csak éppen abban a Jézusban nem bíztak, és bele nem kapaszkodtak, aki mindennél fontosabb. Nagyon fontos, lássuk meg a sorát. Sok minden van, amiben mi nekünk fontos, amit mi szeretnénk, ami előttünk van, és lehetnek nagyon szép, meg jó terveink, de lehet, hogy nem lesz belőle semmi. De azt mondja az Úr, én meg itt várlak titeket, én itt kereslek titeket, nekem fontosabb vagytok. Azt várja, hogy végre rábízzuk magunkat, végre kiáltsunk a magunk mélységéből, hogy igen, Uram, akarok gyógyulni, könyörülj rajtam. Ez a lelkiismeretnek is a jele. Olyan érdekes, amikor a templomban összetalálkoznak, megtudja, hogy Jézus az, azt mondja neki az Úr Jézus, vigyázz, többé ne vétkezzél, nehogy rosszabb sorsod legyen, mint eddig volt. Úgy megálltam, tudjátok, 41 évesen belegondolom, mi rosszabb annál, mint 38 évig egy betegágyba feküdni. De van annál rosszabb. Arra hívja fel az Úr a felelősségét és a figyelmét, hogy vigyázz a velem való kapcsolatra. Az, amit tőlem kaptál, az most nem csak egy gyógyulás, hanem egy olyan szabadítás, amit készítettem neked, amihez ragaszkodj, ami nem csak erre az életre elég, hogy ebben megtartson, hanem az örök életre is. Vigyázz! Vigyázz az Úrral való kapcsolatodra. Vigyázz, hogy az meglegyen, hogy ott legyél mindig mellette, hogy meglátszon az életeden, hogy ki az első, hogy a legfontosabb, hogy kincset találtál benne. Még Amerikában az aranyláz idejében volt, amikor egyes emberek mentek egyes földeket kiíratni, megvenni maguknak, és mondják, akik ezeket a papírokat készítették a hivatalokba, hogy láttuk azoknak az arcán, akik találtak, és láttuk meg azoknak az arcán, akik jöttek, és földeket akartak úgy maguknak venni, akik nem találtak. Látszik az arcán annak,
ki oda tartozik. És tudjátok, olyan érdekes, nagy magvetés már az is, amikor látszik az életünkön az, hogy az Úrhoz tartozunk, hogy a megváltozott élet hirdeti a legjobban, hogy Uram, én a tied vagyok. Hogy elmaradt az a régi, az a bűnös, az az Isten nélküli élet, és eljött a te szabadításod, amit nekem készítettél. Tudjátok, ott az Úr Jézus 3 dolgot mond ennek az embernek, ilyen profétai jelként: kelj fel, vedd az ágyadat, és járj. Én néhány fekvő beteget már láttam, hogy egy-egy felfekvést, egy-egy száradt, töredezett bőrt, hogy milyen lehetett az az ágy, amin ez ott fekszik, emberi segítség nélkül, mert lehet, hogy valaki enni vagy inni hozott, de hogy panaszkodik rá, hogy nincs, aki segítsen rajta. Milyen lehetett az az ágy? Milyen koszos, milyen büdös, milyen rendetlen, amire azt mondja az Úr, hogy onnan kelj fel. Talán sokszor elképzeltem már magában, sokszor ott volt a szívében, hogy milyen jó lenne ezt otthagyni és ebbe változni, de azt mondja az Úr, hogy ne maradj ebben a szemétben. Jó lenne megnézni az életedben mindazt, amit az Úr elítél, és neked is el kell ítélni, és azt mondja az Úr, ne maradj abban. Kelj onnan fel. Hagyd azt ott, és az Úr szavára ezt meg lehet tenni, az én szavamra nem. De komolyan veszük az Úr szavát, aki keresi ma is az elveszettet, az ő szavára ott lehet hagyni azt a régi életet. Kelj fel abból, ne abba feküdj tovább, hanem gyere ki abból a koldus helyzetből az életre. Aztán vedd az ágyadat és vidd. Vidd, szabadulj meg tőle. Hadd lássák, hogy te már nem ebben akarsz lenni, már nem ebben akarsz maradni. Szabadulj meg mindattól, ami ott terhelte az életedet. Dobd ki, ne legyen lehetőség este majd ugyanarra visszafeküdni, hanem az Úrral újat kell kezdeni. Testvérek, Isten azt mondja, hogy ma lehet egy másik úton indulni. Lehet egy lelkileg más ágyba feküdni, egy másik életet élni. Ne abba a matracba, ne abba az állapotba, ne aludj vissza abba a régibe, amiből az Isten egyszer megszólított és kihozott. És a harmadik azt mondja, hogy járj. Most már az én szavam után járj. Most már engem keres. Most már rólam tegyél bizonyságot. Most már látogasd meg azt az elesettet. Most már figyelj oda arra rád bízott gyermekre. Azon az úton járj, amit én készítettem a számodra. Kezd el, amit már olyan régen mutattam neked. Az az utat, amelyiket te rád bíztam. Kelj fel, vedd az ágyadat és járd. Mindez ott Betesdánál történik. Még ezek után van Jézusnak a kereszthalála, feltámadása, mennybe menetele, és nem is egy olyan medencéhez kell lelkileg oda kerüljünk, hanem a Krisztus keresztje alá odaállni, ahol lehet megszabadulni. Ahol lehet az Úrral egy teljesen újat kezdeni, azt az életet, amit őt készített nekünk, nem csak erre az életre, hanem az örök életre. Olyan nagy az a figyelmeztetés, azt mondja az Úr, vigyázz, ne vétkezz, hozzám ragaszkodj, hogy engem kövess, hogy nehogy rosszabb legyen, van rosszabb. Egy ilyen nyomorúságnál, amit ennek az embernek az életében látunk, hogy élni az Úr nélkül, és elveszni az Úr nélkül. De még tűr, még vár az Úr, akarja mi életünkbe vetni a magot, meg minket is olyan kis magvetőkké tenni az ő dicsőségére. És én nagyon vágyok arra, tudjátok, amikor az Isten országában majd körülnézünk, hadd legyenek ott mindenki, akit az Isten rád bízott. Jó, amikor az Úr Jézus imádkozik a tanítványokért, azt mondja, hogy nem csak értük könyörgök, hanem azokért, akik majd az ő szavukra hisznek. Hát adja az Úr, hogy ne csak minket, a ránk bízottak is megmentett emberek lehessenek. Amen. Válaszoljunk, testvérek, az ige szavára, elénekelve a 417-es énekünk második versét. 417-es ének második verse így kezdődik: ó, bárha lángot fellobogna, s ébredne föl sok nemzet fényénél.
helyünkön maradva fogunk imádkozni, testvérek. Ahogy ilyenkor szoktuk az imahetet zárni, a 7. napnak az ima témáit fogom felolvasni, aztán egy percben csendesen magunkban imádkozunk, és majd én fogom az imádságot bezárni. Az ima témáink a mai napra: imádkozzunk magyar népünkért, ébredésért, megtérésért, imádkozzunk a kárpátaljai magyarságért, jövőnkért, megmaradásunkért. Imádkozzunk békességért a kárpátaljai népek között. Imádkozzunk a gyülekezet legidősebb tagjaiért, azokért, akik már talán özvegyek, magányosok, sokszor betegségekkel küzdenek, vagy anyagi nehézségekkel. Kérjük Isten gondviselését és áldását az életükre. Imádkozzunk, testvérek! Köszönjük, Úr Jézus, hogy Te meghallgatod a szív mélyén elmondott csendes imádságokat is. Hát hozzád kiáltunk most is, Urunk, és valóban könyörögni kell a mi magyar népünkért. Mert nem csak mi vagyunk itt bajban, Urunk, de bajban van az a nép, és sokféle lelkileg szétszakadottságban, sokféle indulattal, haraggal egymás ellen. Urunk, azt mondtad, hogy ha egy nép önmagával meghasonlik, akkor vége van. De Urunk, Te még nem vetted le rólunk a kezed. Olyan sokszor ennek a népnek már vége lehetett volna az élete és a történelme, meg a mindig kis maroknyi népnek, és Te mindig megtartottad. Nem azért, mert megérdemeltük, nem azért, mert olyan szép a beszédünk, vagy olyan különlegesek, jók lennénk, hanem azért, mert szeretsz. Urunk, vedd ki az indulatot a szívünkből, add a Te igédet a mi szívünkbe, hát hogy ne csak közel legyen hozzánk, hanem bennünk éljen a Te igéd, lelked, Urunk, és éljünk általad. Valóban ne széthúzás, ne egymás bántása, a másikon uralkodás legyen a mi szándékunk és vágyunk, hanem hadd tudjunk egymás felé szolgálni és egymást szeretni. Urunk, hadd közeledjünk hozzád, és hadd közeledjünk úgy egymáshoz. Könyörgünk, Urunk, a Kárpátalján levő kis magyarságunkért. Urunk, Te tudsz egyedül megtartani bennünket, imádkozni való állapotban vagyunk. Csak amikor ezt szokták mondani, hogy na hát ezért már csak imádkozni lehet, akkor sokan általában már nem kezdenek el imádkozni sem. Urunk, mi még kiáltunk hozzád, és hisszük, hallod a mi imádságunkat, könyörülj meg rajtunk. Könyörülj meg, arazunk, Isten, sokféle nép van ezen a kis Kárpátalján, hogy tudjunk egymást szeretve, tisztelve, békességben élni, és tudjunk, Urunk, mindenféle körülöttünk levő népnek Te rád mutatni, hogy nálad van az igazi megoldása, nálad nélkül csak olyanok vagyunk, mint abban a betesdai oszlop csarnokokban levő sokféle nyomorult beteg, de Urunk, Te nem csak egyet tudsz meggyógyítani, de megmutatod a talán legrégebben beteggel, hogy Te tudsz a többin is segíteni. Már csak ne a víz kavarodására várnának az emberek, hanem Te rád, Urunk, és beléd kapaszkodnánk, hogy Te könyörülj rajtunk. Könyörgünk ma, Urunk, az öreg testvéreinkért, még talán gyengén, összetörten fekszenek otthon, vagy van, aki kórházban. Urunk, Te látod, hogy egyre inkább látszik az életünkön, hogy rád szorulunk. Még az életünk eleje olyan, mint hogy olyan jól menne, ügyesek, szépek, erősek vagyunk, aztán eljönnek azok a nem szeretem napok, de Urunk, talán azért is adott, hogy rájöjjünk. Rád van szükségünk, hogy a mélységből hozzád kiáltsunk, hogy könyörüljél rajtunk. Sokféle mélysége lehet a mi életünknek, de Te vagy az egyetlen megoldás. Könyörülj rajtunk, tarts meg önmagad számára. Könyörgünk a gyülekezetünkért, adj megújulást, megtérést,
kezdj el rajtunk. Könyörgünk, Urunk, a ránk bizottakért, áradj rajtunk keresztül, hadd legyünk a te drága mennyei országodnak földi csatornái, akiken túljut az áldás a másik ember felé is. Könyörgünk, Urunk, betegeinkért, sokan meg vannak most nehezen próbálva, de hiszük, Urunk, nem csak orvosok kezébe vagyunk, hanem a tiedbe. Te könyörülj rajtunk, és gyógyítsd a mi betegeinket, hogy majd együtt tudjunk dicsérni, magasztalni téged. Könyörgünk, Urunk, gyászban levőkért, magányosokért, lelki betegekért, te hozz ki a mélységből, te bocsásd meg a bűneinket, te ölelj magadhoz. Urunk, meg akarunk gyógyulni, meg akarunk menekülni, könyörülj meg rajtunk. Hadd, hogy vége legyen, Urunk, a háborúnak. Emberek nem ezen dolgoznak, nem is tudják talán megoldani, de Urunk, te mindenható Isten vagy, rád bízzuk magunkat, családunkat, országunkat, ezt a világot, és szeretnénk a te tenyeredben formálódni, könyörülj rajtunk. Urunk, sok mindent kérünk mi még ebben az évben, tőled akarunk kérni, hozzád akarunk jönni, de szeretnénk magunkat beletenni ebbe a kézbe, hogy legyen meg a mi életünkben a te drága és szent akaratod. Amen. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Hallgassuk meg, kedves testvérek, a hirdetéseket.